Igen. Stand next to you when you're in the fire. I'll get you home. Sziasztok! Nagyon szépen köszöntünk mindenkit. Nagyon örülünk, hogy itt vagytok, és reméljük, hogy jól érzek magatokat. I'll tell the truth. Mindannyian keressük a párunkat, aki hasonló, mégis más. Egy különleges személy a sok millió ember közül, aki mellett önmagunk maradhatunk, ugyanakkor aki nélkül elképzelhetetlen a jövőnk. Then keep it inside. Oh, get you home. Never leave you alone. And I will get you home. Ünnepélyes házasságkötésük alkalmából nagyon sok szeretettel köszöntöm a jegyes párt, tisztelettel köszöntöm a házasságkötésnél közreműködő tanukat, kedves szülőket, valamennyi megjelent kedves vendéget. Kijelenti-e ön, Pintér Eszter, hogy az itt jelenlévő Peidl Gáborral házasságot köt? Igen. Kijelenti-e ön, Peidl Gábor, hogy az itt jelenlévő Pintér Eszterrel házasságot köt? Mau? Igen. Egybehangzó kijelentésük alapján megállapítom, hogy Peidl Pintér Gábor és Peidl Pintér Eszter Magyarország polgári törvénye alapján házastársak. Get you home. Never leave you alone. And I will get you. You will see your light if you get too far. If you get too far from Egészségetekre! I'll get you home when you're tired. Ez hol van az ifjú pár? Hát nézzem! Hol vagytok? Ott van az egyik. Hol van Eszti? Végtelenben ébredek fel minden éjjel. Nem hallom a csendet. Már régóta kerget egy hang a fejemben, hogy jobbnak kell lennem. Rohanok utána, széllengeti ruhámat. Elereszt a bánat, nem értek el, ha látnak, békét lelek nálad. Csak feljebb, feljebb, a fényről ne lép beljebb. Magammal húzlak, hidd el, a tegnap nem mutatója. Feljebb, feljebb, a fényről ne lép beljebb. Magammal húzlak, hallod a tömegek mindenhol zúgnak. Ha félelemből nem kiáltok,
fog, mikor fáj. Kiköszöni majd meg. Úgy kéne élnem, hogy nem bánt, ha érzem.